Azt szokták mondani, hogy minden történetnek 3 része van: bevezetés, tárgyalás és befejezés. A szerdai szimulációknak viszont 4 része van, amely nagyon egyszerűen lefordítva így hangzana: bevezetés, kínlódás, fejlődés és kiteljesedés. Üdvözlet mindenkinek, ez a Car Manufacture negyedik, egyben utolsó része, ahol most az autógyárunkat fogjuk kiteljesíteni. Az első részben megalapoztuk a gyárat, a második részben komoly kínlódás volt a pénzügyi résszel, egyszer csődbe is mentünk, a harmadik részben már könnyebb volt anyagi szempontból, sikerült elég sokat fejlődnünk, és most a negyedik részre jutottunk el odáig, hogy végre újabb területet tudtunk kioldani, és ennek következtében pedig megindulhat a még fokozottabb terjeszkedés. Úgyhogy a mai alkalommal az a tervem, hogy egészen brutális nagyra fogjuk fölépíteni ezt az autógyárat, illetve megpróbáljuk a jelenleg elérhető összes fejlesztést kioldani. Tartsatok velem! Na persze, és hogy ne legyen minden mackó sajt, ugyan kioldottuk a következő területet, de hát anyagilag most majdnem ott vagyunk, mint hogyha semmi pénzünk nem lenne. Azért ennyire nem rossz a helyzet, mert hogy azért egy pici tartalékot fölhalmoztam, úgyhogy ennek következtében azért van valamennyi pénzünk. Az első dolog, hogy szépen el fogom adogatni a felesleges cuccokat, különös tekintettel a fákra, ami által, hogyha ezeket eladjuk, akkor még plusz pénzt is kaphatunk. És akkor jöhet egy újabb üzemcsarnok építése, illetve közben azt is megnézném, hogy milyen fejlesztések vannak. Olyan nagyon sok fejlesztés már nincsen, ami elérhető, de a játék az folyamatosan fejlődik, úgyhogy a későbbiekben majd mindenképpen vissza fogunk erre térni. Most azonban nézzük meg azt, hogyha még egy üzemcsarnokot fölépítünk, akkor hogyan tudunk még gyorsabban autókat előállítani. A helyzet az az, hogy jelenleg ott tartunk, hogy 6 darab állomás lehet a szállítószalagon, de ezt föl tudjuk frissíteni, úgyhogy 10 legyen. A 10-ről 20-ra már nem biztos, hogy azonnal frissítenék, de ez a 10 ez már eléggé jól hangzik ahhoz, illetve eléggé jól néz ki ahhoz, hogy lehessen építkezni. Egy új tégla épületet húzok föl, mondjuk úgy itt. Csak egy picit nagyobbra kéne ezt tenni. Igen. A billentyűzet az eléggé segít. Most egy picit bepörgettem a játékot, jöjjenek a pénzek, adják el a kocsikat, nem szeretnék megint csődbe menni. Most úgy tűnik, hogy a fekete lovas az, ami itt maradt, és egy teljesen új autót szeretnék piacra dobni, ehhez kelleni fog majd még egy értékesítési rés, amit szintén ki kell majd nekünk fejleszteni. No de, ez az az autó, ahol már minden karácsonyfa díszt szeretnék, tehát szeretném, hogyha ellenőriznék a minőségét, szeretném, hogyha el tudna jutni a javítóműhelybe, ahol a minőséget meg tudják javítani, illetve azt is szeretném, hogyha ilyen daru szerelő karok segítenék a működést. Úgyhogy akkor tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam már szokásos módon, ide jöhet egy kapu, és akkor minden mást ide be tudunk rakni. Ez azért egy jó nagy üzemcsarnok, rögtön el ne felejtsek ajtót építeni, rögtön lehet ilyen kétajtós is, úgyis amennyire kigyúrták magukat ezek a fiúk, melyek nagy kétajtós szekrények fognak benyomulni majd, és akkor a végére tesszük ugye a festőállomást, ez már rögtön csatlakozik is, és
ide jöhet sorrendben a szerelőállomás, 10 darab kell, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, pont kifér. 10 darab szerelőállomás, és akkor ez most már egy egészen jó kis szállító szalagnak ígérkezik. Szokásos tárolási zóna. Szerintem ide fogom tenni, ide mellé azért még mindenképpen hagyjunk helyet majd a daruknak, illetve az egyéb jóságoknak. És most már tulajdonképpen a nagy raklap kivételével minden elérhető. X-el forgatunk. 4-et lerakunk. És akkor kiválasztjuk mindjárt a modellt, hogy mi az, amit gyártsunk. Méghozzá ezt itt fogjuk kiválasztani. Szerintem most nekem ez a fehér luxi, ez tetszik, ami igazából nem biztos, hogy fehér lesz, hanem bármilyen színű lehet, de ez már egy eléggé komplex autó ahhoz, hogy megérje 10 darab állomásra becsoportosítani ezeket a dolgokat, és akkor így kell lefele elkezdeni húzni, tehát a legutolsó állomást kell először húzni. Igazából már ez túlságosan sok állomás is, alig lesz feladata egy-egy állomásnak, de ez talán nem akkora nagy baj egyébként. Gyakorlatilag a 2-es és a 3-as állomás csak a kormányzásért és a motorért fog felállni, na nem baj, majd ott dolgoznak a protekciósok. És akkor tárolási zóna kijelölve. Ezeket kijelöljük. A tartalom az megvan, és gyakorlatilag indulhat is a gyártás. Csak egyszer kell megnyomni, és onnantól kezdve ez már rendben lesz. Itt pedig a szín az véletlenszerű lehet, tehát a fehér luxiból gyakorlatilag bármilyen más luxi is lehet. Ehhez pedig ki kell nekünk oldani még egy értékesítési rést. Hány autót értékesítünk most? 4-et, tehát akkor kelleni fog nekünk egy 5. értékesítés is. Ide még egészen biztos, hogy embereket is kell fölvenni. Méghozzá szállítókat is, és mechanikusokat is. 2 szállító és 2 mechanikus, így első körben. Pörgetjük a játékot, és utána pedig majd meglátjuk, hogy hogyan tudjuk felszerelni a különböző daru karokat. És amit elfelejtettem nagyszerűen, az a minőségellenőrző állomás. Nos, akkor a következőt tudjuk csinálni. Csak 9 gyártóelem vagy gyártósor lesz, és akkor ide berakjuk a minőség ellenőrző állomást, ez a teszt állomás, így akkor ez el fog férni. Megnézzük most még egyszer, hogy hogyan vagyunk ezzel, tulajdonképpen így is teljesen jó, mert hogy van egy 9. állomás, csak ez egy picit több mindent csinál. Annyit kell nekünk megtenni, hogy újra beaktiváljuk itt a sorrendnél. És akkor tulajdonképpen így is eléggé jó lesz ez. Fölszerelem hozzá a különböző akasztó és társait. Ezek még mindig csak az alap eszközök, akasztó, pedig most már lassan lehetne ez a közepes szerszám készítő is. Meglátjuk, hogyha majd felfejlesztjük, akkor hogyan fog ez működni. Van ez az alapeszköztár, de talán már ezt is föl lehetne
fejleszteni a közepes eszköztárrá, méghozzá ezt itt lehet. A speciális eszköztár talán most még nem fog kelleni. És akkor ez természetesen drágább, de több alapanyag, illetve szerszám is áll rendelkezésre. Most jó, kifutottunk a pénzből, akkor olyan dolgot fogunk csinálni, amit már régóta nem, fölkapunk egy kölcsönt. Úgyis viszonylag gyorsan ki lehet fizetni. A minőség, hogyha megfelelő vagy gyengébb, akkor küldj el a javító műhelybe. Hát akkor ez most így fog működni. Most már szerencsére olyan anyagi helyzetben vagyunk, hogy ezeket már eléggé gyorsan vissza tudjuk termelni. És akkor kell nekünk még egy értékesítési stand, vagy pult, vagy ahogy tetszik. Itt elvileg magát az épületet is ki lehet húzni, pontosan így. És akkor ide tudunk egy újabb értékesítési standot építeni. Az a célszerű, hogyha itt van ez az értékesítési stand közvetlenül a bejárat mellett, egészen egyszerűen azért, mert akkor sokkal rövidebb utat kell megtennie az emberkéknek. Maga a fehér luxit, azt rögtön egy 100%-os árréssel, vagyis haszonkulccsal fogom ajánlani, tehát 1520-at fogok kérni mindegyikért. Ami nem feltétlenül csak fehér lehet, de erről ugye már szó volt. Egy eladóhely, értékesítési polc sikeres eladás érdekében, egy eladókanapé, illetve természetesen egy értékesítési pult, és valószínűleg, hogy kell majd egy új értékesítő is. Minden ilyen autómodellt azt itt lehet a gyárnézetben kiváltani. Fehér luxi, kiengedés innentől kezdve, akkor lehet is értékesíteni. És az első fehér luxi, amely tulajdonképpen pont, hogy fehér, az már ki is gördült a garázsból, és innentől kezdve ez eléggé jó fog majd menni. Véletlenszerű színeket használjunk, tehát legyenek mások is, mint fehér luxik, ide pedig majd még esetleg el fog férni akár még egy gyártósor is. Ide természetesen azért teszek az alkalmazottaknak némi pihenési lehetőséget, hogy nehogy már az legyen, drága szíveim, itt tudjuk ezt így kihúzni, hogy ne tudnátok lepihenni, kis asztalka, illetve egy gépészpolc, és mindenki mehet amúgy pedig tréningezni. Már elég menő 8-as szintű szállítónk is van, de van még 2-es szintű is, úgyhogy őket is fejleszteni kell, és mechanikusból is van 8-as szintű. Na, most már szeretnék más szint is látni, mint a fehéret. Aha, már ott is van. Jó kis türkiszöld. Jósan el is vitték. Ja nem, bocsi, még csak a javító műhelybe megy. Javítunk a minőségem. Itt azért látszik, hogy annak ellenére, hogy kézzel szerelik össze, ez már eléggé gyorsan megy. 50 alkalmazottat vettünk föl, és 50 alkalmazottat is lehet, úgyhogy bővíteni kéne a repertoárt. Csak ez 8000 pénz. Nem baj, most úgyis eladtunk valamennyit, úgyhogy akkor innentől kezdve már 60 alkalmazottunk lehet. Egy új értékesítőt is be kéne vetni, ők a sofőrök, hát ezek viszont nagyon gatyák, ő már jobb.
3-as szintű. De mindjárt megnézzük, hogy lehet az értékesítőket is fejleszteni, mert az eléggé fontos lenne. És akkor az értékesítőket, azokat úgy lehet majd fejleszteni, hogy itt tudjuk az alap népszerűség növekedési ütemét fejleszteni, viszont hogyha rádiót vásárolunk, akkor azzal lehet majd, csak éppen megint elfogyott a pénzünk. Most már ne az legyen, hogy kínlódunk megint. Nem lenne túl szerencsés. Itt van 2 fekete lovas, azt adjátok el szépen. Csak ugye az eladó nem profi, de ha meg lesz a rádió, akkor már mindjárt menni fog ez a dolog. Barbie mobil, és ez is Barbie. Rádió. Később meg majd lehet gitárt is venni, és így tovább nekik, de most akkor fejlesszük az értékesítőket. Zónába kell elhelyezni, méghozzá alkalmazotti zónába. Akkor lehet, hogy azt kéne csinálni, hogy kéne egy külön épület csak ide az alkalmazottaknak. Pici plusz money-t szerzünk azzal, hogy eladogatjuk a fákat, és akkor ide létrehozok egy full alkalmazotti zónát, és itt gyakorlatilag mindent be tudunk majd rendezni. Hát szépséghibája az lesz, hogy ugye ide fognak járni, majd bandázni, úgy mindenki is, de akkor először próbáljuk meg azt, hogy csak az értékesítési részt fogom ide tenni, illetve pár asztalt. Itt van 2 darab rádió, és akkor most elküldjük az értékesítőket tréningezni. Hallgatják a rádiót, közben ütik is. Sajátos képzés, de már 4. szinten vannak. És mondjuk felfejlesztem mindegyiket egy 6. szintre legalább. És majd ugyanezt el lehet játszani a kutatókkal is, akiknek majd meditációs párnát, illetve basszusgitárt lehet vásárolni, a magas szintű előadó képzéshez pedig gitárt, a flipper pedig önmagában növeli az alkalmazottak boldogságát. De a sofőröket egyelőre még nem lehet tréningezni. A WC-vel pedig a munkavállalói kiosztási kapacitás fog eggyel megnövekedni. Igen, majd WC-t is kell építeni, szerintem az is ide lesz. Beindulhat a bodybuilding, a WC építés. Ide pedig akkor jöhetnek a daruk. Feltétlenül. Hát ugye lennének ilyen nagyobb daruk is. Kérdés, hogy érdemes-e vásárolni. És azt látom, hogy talán a jelen pillanatban még nem, mert hogy itt mindegyiknek ugyanúgy ez a 15 másodperc a kapacitása, majd a robotnak lesz a kapacitása nagyobb. Ott már mondjuk akár 10-5 másodperc is elérhető, tehát én simán megmaradnék még az alap daruknál. Most már azért elég komoly jártasságot sikerült ebben szerezni, meg a kölcsön felvételében is, de akkor innentől kezdve már gyorsabban tud menni ez a része is a dolgoknak, és akkor ez lesz az a pont, amikor már föl tudjuk gyorsítani az egész termelést. Innentől kezdve már vége ennek a kis pöcsömködésnek, hogy állandóan nincsen semmire sem pénzünk, illetve meg kell gondolni, hogy mit
és hogyan fejlesztünk, és ennek megfelelően próbálom a termelést minél inkább fölpörgetni. Hát csak túl ne költekezzem magam. Most éppen elvittek egyet, de sofőrből is tudja, hogy föl kéne venni még egyet legalább. Mert 3 van összesen. A kutató az olyan, hogy végülis nem akkora probléma, hogy csak 1 van. De nyilván, hogyha még nagyobb gyár leszünk, akkor majd még többet kell abból is alkalmazni. Ezekről a szállítókról meg nem is beszélve, elég lassan rakták be ezeket a szállítókarokat, de most már majdnem minden itt is aktív. Mi az, ami még érdekesebb fejlesztés és lehet? Majd zongorát lehet kifejleszteni, illetve a következő, az alkalmazottak boldogságánál a klozet lesz. Alkatrészgyártó állomásokat pedig még nem, az majd csak a hamarosan kategória. Van egy ilyen kis sanzonos hangzás ennek a zenének, tetszik? Az a baj, hogy nem győzik itt egyébként ezeket mind berakni. Most egy ilyen jó kis krémszínű járgány született. Még 2 helyen kell berakni a szerelőkarokat, illetve ide még az alapvető minőségjavító eszközöket. Ezt egyébként könnyű összekeverni az akasztóval, mert eléggé hasonlóan néz ki. Asztal mind a 2, csak ennek van egy ilyen támlája. Na, ez ugye elég menő. Itt pedig beleültetik az autót a villamosszékbe. Viszont elég gyorsan kifogyott a cucc, ami által lassult a gyártás. Egyre inkább abba az irányba kell elmenni, hogy szállítókat veszünk föl. Azt nem tudom egyébként, hogy az alkalmazottak boldogsága az mit fog befolyásolni. Nem is tudjuk ezeket a kis hangyákat megfogni. De úgy látom, hogy mindenkinek maxon van a boldogsága, inkább csak az energiája az, ami nem max, illetve a motivációja. Még hogyha kaptok flippert, akkor nagyobb lesz a motiváció? Kérdőjel. Viszont egy mosdó az mindenképpen most már kéne. Nem minthogyha ezt jelezték volna, hogy be akarnak peselni, de legyen az csak ott. Na most, hát ez nagyon vicces lesz, hogy ezt így kell lerakni, a retyót, és ezt pedig tényleg az alkalmazotti zónába kell elhelyezni, 10 költség árán. Ez így nagyon vicces. Leült az ipse, ráadásul a csukott WC deszkára, és akkor így próbál valamit alkotni. Na jó, ez így nagyon nevetséges, úgyhogy inkább akkor csinálok egy másik épületet, mondjuk egy ilyen kis fémbudit ide. Ajtó. És még az alkalmazotti zónát azt meg kell húzni,
Egyébként jó, hát nyilván Early Access, tehát majd ez is ki fog alakulni. Hogy legyen oda mosdó és egyéb dolgok is. Most ez ilyen. Fogadjuk el, hogy ilyen. Azt mondja, hogy a munkavállalói kiosztási kapacitás eggyel növekszik, amit nem tudom, hogy mit jelent, de valószínűleg, hogy akkor több feladatot tud elvégezni, hogyha a megkönnyebbülészeti körkupordán el tudja végezni a dolgát. Ide még jöhet egy közepes tároló raklap. X. És már számítógépet is lehetne tervezni. Kutatócsiszoló, kutatófúró. Jó, növelhetjük az alap népszerűségi ütemet. Itt már minden arról fog szólni, hogy a népszerűségét lehet növelni a modelleknek. Maximális eladási ár minden autóra 5000, tehát itt ezt most föl tudtuk oldani, de akkor ez azt jelenti, hogy akár sokkal többet is kérhetnék az autókért. Na jó, próbáljuk meg, hogy azoknál legalábbis, amelyek ilyen minőségiek, ott fölveszem legalább 200%-osra az árrést, és itt is a fehér luxinál is jelentősen megdrágítom, mert végül is nem akarok bagóért dolgozni. A többi esetben, például fekete lovas, itt még lehet, hogy el is fog férni nekem egy minőség ellenőrző állomás, és akkor itt is lehet drágítani. Ez nem lenne baj. Ja, nem, erről már beszéltünk, hogy itt pont nem fog elférni. Nem baj, akkor létrehozok egy teljesen új. Ilyen okosságot. A tesztállomást megpróbáljuk így elhelyezni. Hogy nézzem, igen, ez így rendben van. A szerelő állomás helyett a szállítószalag linket, ezt így ide be lehet kötni, és innentől kezdve indulhat ugyanaz a móka, mint eddig. 1, 2... Ja, még festőállomás is kéne, hát akkor már. Ide a festőállomás. Ahogyan legrégebbi Ivó cimborám és barátom mondaná, akkor már nehogy szarral gurigázzunk. Ez pedig akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Szerintem ez is jó lesz így. Csak annyi, hogy akkor ezt úgy ki kéne bővíteni, és még több cuccot tudjatok ide hordani, mert egyébként kevés. És az látszik is, hogy a tároló kapacitást is simán meg lehetne még növelni. Ez már a hatékony tárolásnak az utolsó szintje. De ezzel már ilyen mega brutál nagy polcokat lehet betenni. És majd a későbbiekben lehet szerintem olyan szállítószalagot is tolni, mint a Workers and Soviet Republicba. By the way, egyébként azt is kéne újra játszani, pontosabban tovább játszani, tervbe van véve. Szép magyarsággal kifejezve tervbe van véve. Aha, és ez a cummendári egyébként, hogy itt nem lehet terjeszteni a gyárat, hogyha a szállítószalag ide van kötve. Az nem annyira jó, viszont ezt
egyel ide arrébb tudom rakni. Ez most csak azért fontos, mert hogyha darukat akarok rakni, akkor ide legalább még el fog férni. Ezt itt most jó beépítettem. Na nem baj, ide még pont elfér. Minőségjavító eszköz is, meg az összes többi is, és akkor valami olyasmit gyártsunk, amitnek jó föl lehet srófolni ám az árát. És az a nagyon durva egyébként, hogy hiába nyomtam meg az árát, a fehér luxik így is simán elkeltek. Mit értékesítsünk? Amit én szívesen ki is festenék. Londoni taxit ugye azt már kifestettük. Akkor legyen ez a Grenada, mert akkor most megnéznék egy színes Grenadát is, hogy hogyan néz ki. Ebből úgy is van. Bőven. És akkor jó, meg is nyomom az árát neki-e. Tehát akkor Grenada. Behúzogatjuk. A motort már a 2-es állomás nyugodtan gyárthatja, és az elektromos meg az üzemanyag mehet. Itt gyakorlati jelentőség egyébként nincsen. Tehát ez nem arról szól, hogy te nagyon OP legyél ebbe, hogy hogyan kell autót gyártani. It is just for fun. Küldj el a javító műhelybe, viszont lehet, hogy akkor én teszek ide még egy javító műhelyt, és akkor mindjárt könnyebben leszünk. Pam, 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 pam. 2800. Ha ezt ide berakom, akkor is hozzáférnek még a retyóhoz. Jó. És itt pedig a festőállomásnál véletlenszerű színt szeretnék. Jó, megnyomom a Grenadának az árát, különben is a második legnépszerűbb modell, bár már így is 200%-ot kérek érte, de akkor legyen 300% és a többit is. Fölvesszük, minimum 200%-os árréssel fogunk dolgozni, illetve haszonkulccsal. Ez egyébként egy jó kérdés, hogy milyen lehet a fogyasztóknak az árérzékenysége, de hát az 1910-es évek gazdag Amerikájában vagyunk, még nincsen szesztilalom, nincsen Wall Street-i krach, úgyhogy költsétek csak szépen a pénzt, gyerekek! Mert akkor én ebből tudok majd tovább lépni. Persze, hogyha már ilyen drága a dolog, akkor mindenfajta bónuszt is meg fogtok kapni. Ugyanis erre most jöttem rá, így 4 rész után, hogy hát igazából eddig is lehetett volna növelni az autóknak az árát. Valószínűleg, hogy simán megvették volna, így is. Közben egy új tervrajzot fölfedeztek. Outlander. Hát az Outlander az ugye kívülálló, csak nem fog így kiférni. Akkor valami mást fogok. Ő lesz a karosszéra. Karosszéria is lehetne, de nekem most a karosszéra az jobban tetszik. És akkor gyorspiros és karosszéra felfedezése után jöhet egy következő kiválasztott terv, egyetlen egy van, ez már 5. szintű terv, és ugye itt a kutatópult az 100 kutatási pontot ad hozzá hetente, a kutató csiszoló pedig még
250-et adna hozzá. Az az érdekes, hogy van itt egy kutatási krétatábla, és azt pedig nem veszi figyelembe. Meg kell nyomni ezt a javasolt rendeléseket, és akkor így fog menni ez a történet, és akkor ez már szerintem így menni fog kisebb kapacitásúval is. Viszont azt látom, hogy azért érdemes nagyobb kapacitású szerelőkart beépíteni, mert akkor ritkábban kell föltölteni. És az azért nagyon nem mindegy. És van még ez az úristen very big kapacitású szerelőkar is. Na, milyen színűek lesznek ezek. Egyébként tök mindegy, hogy előbb festjük, és utána minőség ellenőrzünk. De ez nagyon jól néz ki. Na ez egy ilyen igazi ékszer doboz. Ez a kék aranyszínű, ez nagyon baró. Ismeri valaki a Z-generációsok és a milleniások közül azt a szót, hogy baró? Ez ilyen nagyon 90-es évek. Még egy ilyen very big. Tehát az a lényeg, hogy a javasolt rendeléseket kell kioldani, és akkor lesz jó. Az aktív rendelések nem is kell azzal szórakozni, hogy itt beállítjuk a modellnek a típusát, mert azt automatikusan képes fogni a játék. 57-en vagyunk, még jöhet egy pár szállító, illetve még el is küldöm őket kondizni. Ami mindmáig nem derült ki, hogy mitől jobb a 8. szintű szállító, mint a 7. szintű, de szerintem ezt ki fogják fejleszteni. Ez már most is egy baromi jó játék egyébként, de még amilyen fejlődési potenciál ebben van, az azért eléggé jónak hangzik. És mondom, az a vicces, hogy úgy szerettem meg az egészet, hogy hát én nem is igazán szeretem az autókat. Szóval inkább a vonatokat szeretem. Tudunk-e robotkarokat építeni? Kinyitja az autóbontó műhelyt. Na, ez egy vicces dolog lesz. Az autóbontó műhely az azokra fog vonatkozni, azokra a járgányokra, amik mondjuk gyengébb minőségűek, mint az elvárt, ugyanúgy, mint a javító állomásnál, csak ahelyett, hogy megjavítaná őket, az autóbontó műhely egészen egyszerűen szét fogja szecskázni. Úgy, ahogy van. Ez a bontó műhely, sőt, bocs, az aprító állomás fogja szétszecskázni, a bontó műhelyben pedig azért még vissza lehet nyerni bizonyos alkatrészeket is. Most azt nézem meg, hogy lehet-e többféleképpen megoldani. Most játsszuk azt, hogyha gyenge vagy gyengébb a minőség, akkor küldjük el a bontó műhelybe. Ez egy picit lassulni fog a termelés, de akkor szét lehet szedni, és ki lehet belőle nyerni az alkatrészeket. Mondjuk fájna a szívem egy ilyen szép türkiszes járgányért, de már megy is a bontó műhelybe, és itt szépen, így visszanyertünk belőle egy darab fát. Hát ez nem volt túl jó vásár. Na, szóval a bontó műhely az így működik, és akkor innentől kezdve lehetséges az, hogy eladunk minden használt alkatrészt, ugye alapjaira szedte szét, vagy azt is lehet, hogy visszaszedik ide a termelésbe. Lehet, hogy például a lökhárítót eladom, akkor abból pénzem van, vagy eladok minden használt alkatrészt, abból is pénzem van. Igazából szerintem most még ennek nagy jelentősége nincsen, maradjunk inkább a kedvezőbb megközelítésnél, tehát ha a minőség kisebb vagy egyenlő, mint megfelelő, akkor küldj el a javító műhelybe. Ez az áremelés, ez bejött, úgy tűnik. És ezt itt le tudjuk bontani.
A lényeg az, hogy így működik az egész dolog. Ha meg lesz az 50 000, akkor megnézem már ezt a piacot is, hogy működik. És mindjárt ez is össze fog jönni. Végre már. Ezeket nagyon szépen gyorsan gyártják, a fehér luxikat, de a granadát a sokkal kevésbé, pedig az lenne az egyszerű modell. De ez is ugye, hogy még egyelőre nem lehet beállítani azt, hogy hol milyen munkások dolgozzanak. $283,5 fizetünk havonta az áramért, ez már több mint elég, úgyhogy 157-et állítunk elő, akár egy ilyen gőz vagy gáz dízelgenerátor is jöhet. Jöhet ez a közepes szerszámakasztó is, sőt akár már a speciális szerszámakasztó, és itt van ez a gázüzemű generátor. Ide, ezt nagyon jó be lehet tenni. Ez mennyibe került? 1000-be. Hát nem olyan sok. És ha még egyet be tudok izzítani valahova, mondjuk úgy ide, akkor innentől kezdve már pozitívban van az energia termelés, és azt jelenti, hogy semmit nem kell fizetni az elektromos áramért a városnak. Ez jó. Ez jó. Alap összeszerelő robot, illetve a haladó összeszerelő robot. Nézzük meg, mit tudunk ezzel kezdeni. Cseréljük le ezeket robotokra. Hogyan fogunk tudni ezzel sáfárkodni? Robotizáljuk a gyárat. Jó drágák egyébként. Hát igazából fogalmam sincsen, hogy melyiket építsem, de akkor megnézzük ezt. Hogy mit fog ez tudni nekünk. Egy 4-et úgy felszerelek, aztán meglátjuk, hogy mennyivel fogja ez meggyorsítani a termelést. Egész csecse. De nagyon más nem tud, egyelőre úgy tűnik, mint a rendes daru. Nézzük meg a különböző módokon, hogy fog kinézni. Ezeket ugye már megnéztük, csak kapacitásban különbözik. Ez is robot, van ez a haladó összeszerelő robot, ez kisebb helyen el is fér. Valószínűleg, hogy gyorsabb, és tartósabb is, mint ez a társa. Ez a hely lehangolónak tűnik, akkor ez azt jelenti, hogy az értékesítés körülményeit is kell fejleszteni. Méghozzá úgy, hogy akár ilyen értékesítési poszterrel, ezt is furra ki lehet most már fejleszteni, illetve kávéfőzővel. Nagy poszter növeli a sikeres eladás esélyét. Big sale.
The big boss, the big motherfucker. Hogy egy nehéz nap könnyebben induljon. És úgy tűnik, hogy ezek a robotkarok bizony megdobták az energiafogyasztást is. Eskü egyébként elég lassúnak tűnik a gyártás. Hú, de ez így már eléggé gyorsan rakosgatja össze. Na, persze, hogyha van neki elegendő cucca. Ez a kísérleti szalag. Itt már mindent kioldottunk. Parkolónál még itt a kerektetővel, illetve a több parkoló, több autó számára azt nem. Azt azért megnézem, még hogyan néz ki. Itt van ez a speciális eszköztár, ez is jó lehet. És a parkolóhely kerektetővel az még nem is elérhető, még az is fejlesztés alatt van. Ezek annyira nem érdekesek. A flipper, ami még növelheti alkalmazottaink boldogságát. Tudja egyébként, hogy ez itt, ami eléggé lassan és pazarlóan működik, ezt akár itt meg is lehetne szüntetni. Bár mindenhol vannak most már daruk. Az a baj, hogy azt veszem észre, hogy hiába gyorsulna a termelés a robotkarok által, de ugye mivel nem tudnak elég cuccot behordani, ezért mégsem gyorsabb, sőt, adott esetben még akár lassabb is. Mint hogyha kézzel állítanák össze az egészet. Ez egy érdekes dolog, illetve egy érdekes bug, amit majd kell orvosolni. Egy-két tartályt le lehet rakni. Elköltöttünk jó sok pénzt, tök haszontalan dekorációkra. Viszont akkor már legyen egy zongora is. Kíváncsi vagyok, hogy a zongorával vajon több szintet tudnak majd lépni a mechanikusok. Fogom. Elküldöm őket. Ja, ezek a szerelők. És igen, akkor elvileg itt ezt is kell, hogy használják. Ő most egy 8. szintű mechanikus. Az energiája már erőteljesen fogy. Mondhatni semmi nincsen neki. De azért még veri a billentyűket. És így 9. szintű lett. Akkor lehetséges, hogy csak egy bizonyos szint fölött már csak zongorával lehet képezni, de most olyan nagyon nagy különbséget nem láttam. Viszont ezt ilyen gyorsan viszitek, akkor emelhetünk még árat. Menjünk csak rá erre a 250%-ra. Elvégre kapitalizmus van. A Grenada meg nyugodtan mehet 350%-osan.
Egyelőre még nem jelezte senki sem, hogy túlságosan magas lenne az ár, amit megállapítottam. Nyilván mondjuk ez a modell népszerűségétől is függ ám. És elvitték még ezért a több mint $2000 árért is. Ez a Grenada egyébként ezzel az aranylámpával gyakorlatilag bármilyen színben készül, jól néz ki. Az ár túl magas, na, londoni taxi, akkor visszaveszem 220%-ra. Csak sikerült túlhaladni a rezervációs áron. Sőt, hát tulajdonképpen akár már gyárthatnánk mást is. Jó, gyártsunk mást. Karosszérát. Indulhat a gyártás. És akkor a londoni taxit gyakorlatilag, ha jól látom, kivezettük, mert itt már mind fekete lovasokat gyártunk. És akkor meg is változtatjuk ezt a karosszérára, és rögtön nyomassunk neki egy 150%-os árrést, az azért nem olyan nagyon brutálisan nagy. Jó, nézzük meg ezt a piacot, így zárásképpen, hogy mit fog ez nekünk tudni. 50 000 pénzikébe fáj. Ide lerakom. A gyáron belül bárhonnan hozzáférhet a piachoz. Aha! Akkor ez szerintem arra lesz nekünk nagyon jó, hogy innét tudják behordani a cuccokat, és nem innét baromi messziről kell. Na, akkor ez egy game changer mégiscsak, mert ide beépítek egy ajtót, és akkor innentől kezdve az ipsék azok innét fogják behordani a cuccokat, és mindjárt nem lesz azzal a probléma, hogy lassú a gyártás. Akkor ez tulajdonképpen azért meg is éri. És még át is lehet helyezni, hogyha az ember akarja. És úgy tűnik, hogy ide is hoznak. Szerintem itt egyébként azt rontottam el, hogy itt mindenhonnét egy tárolási zónából kapja mind a kettő. Ezzel mondjuk tudunk segíteni, méghozzá úgy, hogy dehogy is az kellett volna még, hogy az egészet lerombold a fenébe. Tehát ide beteszek egy másik tárolási zónát, ezt fölszerelem legfullosabb raklapokkal, és egy picit leállítjuk itt ezt a dolgot. Kicsit változtatunk is a termelésen. A 4-es számú állomás. És akkor innentől kezdve két különböző tárolóegység fogja ezeket beszállítani nekik. És akkor elvileg jobban is fog működni most már a gyártás. Okés, szerintem én mindent megmutattam ebből a játékból, amit most ebben a fázisában meg lehetett. Szerintem nagyon jó kis játék, nagyon ígéretes, és nagyon sok
fejlődési lehetőség is van benne, de minden jónak vége szakad egyszer, úgyhogy akkor én ezzel most megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor kommentel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Jövő héten a szerdai szimulációkban új játékot fogunk kezdeni, amely hasonló korszakot fog megidézni, de teljesen más területre, a média területére fogunk kalandozni. Várlak benneteket akkor is. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, pénteken pénteki stratégiák. Sziasztok!